Pont. Az a probléma, hogy ezt a szocik felszámolták. Az oroszoknál a kereskedelem teljesen más logikával működik. Az orosz kereskedelmet támogató intézményrendszer pénzhiány miatt felszámolták, a kereskedelmi épületet meg eldobták. Ugye emlékeznek rá, Moszkvában az egyik legjobb helyen előutalták a vételárat, mint hogy az értékesítési pályázatot kiírták volna, hogy milyen tiszta volt az ügy. De ezt mi szeretnénk megcsinálni. A következő az összefogás. Nem szeretném megbántani, tényleg őszintén vagyok, de én azt tanultam a nagymamámtól, az egyébként nem volt nagyon iskolázott teremtés, de volt egy olyan mondása, azt mondta, hogy kérve valva a világból is ki lehet menni. Ez azt akarta ezzel mondani, hogy az életben tájékozódni az nem bonyolult dolog, hogy az embernek megvan a maga az való esze, és az alapkérdéseket fel tudja tenni. Tehát azt kérdező, hogy össze tudunk-e fogni a céljai megvalósítása érdekében. Hát a következő helyzet. A Fidesz az nem egyedül indul a választáson, hanem a választás előtt összefogott a KDNP-vel, és mi is Fidesz-KDNP jelöltek vagyunk. Az egy másik párt. A pártelnök is Zsolt, önálló alapszervezetei vannak. Nem is mindenben egyezünk. A KDNP például abortusz ügyben más állásponton van, mint mi. A KDNP adózás ügyben nem ugyanazt mondja, mint mi. Ő azt mondja, hogy családi adózást kell csinálni, mi azt mondjuk, hogy az adózási rendszert ki kell hegyezni a támogatások esetében, és a foglalkoztatási rendszert azon családokra, akik ahol dolgoznak a szülők, és 3 vagy több gyermeket nevelnek. Ez nem ugyanaz a rendszer, de meg tudunk velük egyezni, mert megegyeztünk. És akkor sok mindent el tudunk mondani, amiben a KDNP-vel megegyeztünk, és közösen indulunk már most, tehát összefogtunk velük. Továbbá összefogtunk a Magyar Nemzeti Fórummal, ők sem Fidesz, más gondolnak egy csomó mindenről, mint mi, de képesek voltunk megegyezni velük. Összefogtunk a Kis Gazdapolgári Szövetséggel. Ők sem Fidesz, ők is egy sor ügyben más gondolnak, de megvan a közös nevező, mert tudjuk, együtt kell dolgozni. A család is olyan, hogy néha más gondolok, mint az asszony, aztán mégsem szaladunk 2-3 felé, hanem megegyezünk. Még abban is, hogyha én mondjuk csőköt akarok enni, ő meg bablevest, csak megegyezünk valami palacsintában. Hogy a lányok is megegyék vasárnap. Egy egyszerű, aztán tehát valami történik. De mi összefogtunk a Gazdaszövetséggel, összefogtunk a Vállalkozók Pártjával. Tehát az a helyzet, hogy a Fidesz alkotta pártszövetség, az most éppen 8 politikai szervezetet tartalmaz összesen. Tehát, hogyha azt kérdezik, hogy a Fidesz az összefogás pártján áll le, és mikor összefogásról beszélünk, akkor kikkel fogunk össze, akik valóban különböznek tőlünk, akkor azt mondom, hogy de kérem szépen, ezen már mi túl is vagyunk. Tehát nézzenek mögénk, effektív összefogtunk egy csomó emberrel. Egyébként egy sor vita kapcsán, az nem volt annyira egyszerű, mert a helyzet az, hogy ott van a Hajdú-Bihar megyei lista, a Fidesz akart, azt mondták, hogy gyerekek, mi vagyunk a vezetőerő, a befutó helyeken legyen a Fidesz. De ki kell egyezni, mert adni kell. Tehát nem tudja, az összefogásban az a nehéz, nem az a nehéz, hogy összefogok. Nézze, én egy Loki szurkolóval a Loki szurkolás kapcsán bármikor összefogok. De ez nem összefogás. Az az összefogás, hogy képes vagyok-e a magyar labdarúgás érdekében egy Fradi Béküzetessel szót érteni. Aki egyébként azt üvölti nekem, hogy csak a Fradi, én meg az, hogy csak a Loki, de van egy közös érdekünk, hogy a magyar labdarúgás előrébb legyen. Azokkal össze tudunk-e fogni. Az az összefogás. Az, hogy a saját családtagjammal össze tudom fogni egyszerre. A szomszédommal jó viszonyban vagyok-e? Az a kérdés, mert az egy másik ember. Nem ugyanazt gondolja, mint én. Az összes szomszédommal jóban vagyok, mint bármikor, amikor beköltöztem valahova, vettem egy szál virágot, meg egy üveg bort, és becsengettem az összes szomszédomat, tudtam, hogy férfi vagy nő jön ki, azt mondta, jó napot kívánok, bor vagy virágot, függ, hogy ki jött, hogy én vagyok az új szomszéd, csak szeretnék bemutatkozni, hogy legyenes, hogy most már én lakok itt. És ahogy így, nem pedig úgy, hogy beköltözök, azt várom, hogy na akkor ki az, aki nekem köszön. Na most e tekintetben tehát mi összefogtunk. Most, és akkor udvariasan megkérdezem, az összefogás párt összefogott-e már valakivel? Most túl azon, hogy összefogásnak hívják magukat. Tehát, én nem tudom, de egyszerű, igennel vagy nem lehet válaszolni, hogy összefogtak már valakivel? Igen, Szepes Zsolt felajánlotta képviselőjelöltén keresztül mindenkinek a segítségét, beleértve Konszperenc urat,
de nem tartott rá igényt egyik párt sem. Vagyis még azon a műveleten, köszönöm szépen, mert én is így tudom, hogy összefogtak már olyanokkal, akik önöktől különböző szervezetben vannak, de közös célokért összefognak, ez még nem jött össze. Na most én optimista vagyok, de szeretem az életet egyszerűen nézni. Ha valaki azt mondja, hogy ő maga az összefogás, de még nem fogott össze senkivel, akkor óvatos vagyok az összefogást illetően. Tehát, mert én meg azt mondjuk, kérem szépen arra a kérdés, hogy összefogta meg valakivel, 8 különböző szervezetet mondok, akivel konkrétan összefogtam. Már megegyeztünk egy csomó mindenben. És ezért mondom, így van. A híve vagyok az összefogásnak, szeretem, hogyha aki az összefogásról beszél, az már egy olyan műveleten túl van, hogy tényleg összefogott valakivel. Egyébként a dolog nem könnyű, majd ki fogják próbálni. Tényleg nem könnyű. Én ültem már le Fradi középpel, amikor arról volt szó, hogy gyerekek, kiki meccset fogunk játszani, aki győz, azon voltak az ülői úton. Akkor nem szerettük egymást, és előtte voltunk a meccsnek. És mégis le kellett ülni, és megegyezni abban, hogy nem fogjuk egymást megverni. Nem is vertük meg. Ez a Szentes ügy, ott nem sikerült az összefogás. Azt jól megverték a Szentest az edzőket. De akkor a Fradi mondta azt, hogy fogjunk össze, csak nem álltak velünk szóba. Illetve amikor mi azt mondtuk, hogy gyerekek leülünk, akkor olyanokat mondtak, amit nem lehet kezelni. Én ezért mondom, hogy igen, de konkrétan mi úgy beszélünk az összefogásról, hogy túl vagyunk rajta. Járatán ez volt az életmű, meg aranyáron felépítettek egy kaput. Hát nem tudom, hogy van-e annak úgy értelme vagy sem, és jó néhány multi betelepedett Szerencs, ez kétségtelen. Ami egyébként ebben a formában, hogy nincsen rendes gazdaságpolitika, inkább árt a helyi kereskedelemnek, mint használ neki. Túl az, hogy szoktam ide járni, mert Tokajban elég gyakran előfordulok, úgy konkrétan a szerencsi hipermarketekben sem sokkal több a magyar állam, mint általában. Tehát látszik, hogy nem a szerencsi környéki gazdák hordják a zöldséget oda. Úgyhogy olyan sokkal nem büsztigethetnek. Úgyhogy a 40 évesek is ez vonatkozik. Tehát mi egy ilyen rendszerben gondolkozunk, de azt mondjuk, hogy aki független, tehát vagy az öregségi nyugdíjkort éri el, vagy pedig van neki 40 évig az volt munkája. És akkor dönthet, hogy mit csinál. Tehát egy ilyen rendszerben gondolkozunk, ez elég rugalmas, ezt még kell finomítani, és kell hozzá, mondom, munkahelyteremtés nélkül az egész halottak, vagy csináltunk semmit. De szerencsére van olyan gazdasági miniszterünk, pontosabban már volt, aki alatt bővült a foglalkoztatás. A Kis Zoltán barátomnak, aki most itt dolgozik, de tényleg egyébként tőle Debreceni, látszik. Nem tudtam, hogy dolgozom? 2 éve dolgozott. Ja, 2 éve dolgozott itt azért. Akkor csinálsz. Na mindegy. Mert egyébként Debrecenben szoktunk találkozni. Bocsánat, tehát a megyeházon dolgozott. Megépültem. Jó, köszönöm. Oké. Nem bírtak kihagyni mi ezt a remekességet. De viszont lemaradtál egy remek Gyurcsány évértékelő beszédtől. Mert most a Gyurcsány évértékelő az élet. Nem volt, már megnézzük. Ja, ez ízelgő nekem, tehát a Gyurcsány évértékelő engem választott azért. Köszönöm szépen. Szóval, ez a csúcsminiszterügyi rendszer versus szaktárcák rendszere, megvalom őszintén, nekem volt mindegy. Mert mindegyiket lehet jól csinálni, meg rosszul. Tehát van egy-két ilyen dogma Magyarországon, sok az önkormányzat. Hát jelentem Franciaországban 35 000 önkormányzat van. Miután csak 70 millió vannak rá, ezért ki lehet számolni, hogy fajlagosan 300 annyi az önkormányzat, mint Magyarországon. Görögországban meg 80 önkormányzat van. Nem mondanám, hogy a görög testvéreket igényeljük most ezerre, mert azok mennyire dübörögnek ott, ez milyen szerencsét kevés az önkormányzatuk. Igaz, hogy az életnek a fintora, és egy ilyen történőt be kell hajnalinak, hogy pont hogy ez nyilván a görög miniszterelnök látogatását fél évvel, 3 évvel előtte leszervezték. Tehát azelőtt, mielőtt a görögök összeomlottak volna, de pont az a pekjük van, hogy akkor látogat a görög szocialista miniszterelnök Magyarországra, mikor a Görögország is összeomlott, és most a bajnai Papandreou fotó alá azt írják a nyugati tréfáskedvű karikatúrák, hogy lúzer csúcs találkozó.